Kedves nézőink, javában zajlik még a 11. Kiscsőzi Pajta Fesztivál. A következőkben a szerdán és csütörtökön készített felvételeinket tekinthetik meg. Ismét július írunk, ez azt jelenti, hogy ismét elérkeztünk a Kiscsőszi Pajta Fesztivál idejéhez, ami már annyira kinőtte magát, hogy a 4 napon túl egy plusz 0. nappal is indítatok szerdán. Kiknek szól ez a mai szerdai koncert? A 0. napunk azoknak a fiatal érdeklődőknek, zenészeknek szól, akik már itt töltötték az idejéket az elmúlt időszakban. Nem is csak fiatalok vannak, idősebbek is, például Amerikából is van egy viszonylag idős házaspár, akik egyébként nagyon kedvelik a magyar táncot. Kanadából, Németországból, Japánból is van egy muzsikus bácsink, bécsi magyar táncegyüttes tagjai, zenészei vannak itt, és hát tényleg a világ minden részéről még ezen kívül is, ami most nem jutott eszembe. Van egy nagyon jó táborunk, ami egy része népzene, más része pedig néptánc oktatásról szól. A Dűvőzenekar tagjai vannak itt, ők muzsikálnak, muzsikát tanítanak, valószínűleg ők is itt fognak ülni a koncerten, és hát azok még, akiket megérintett ez a dolog, és akikhez eljutott az információ, mert mi azért azt egy kicsit óvatosabban hirdettük, mint egyébként egy nagy fesztiválon szokás, ugyanis viszonylag kicsi a pajtánk. Ebben a pajtában már egyszer muzsikált a Racka Jam Ferenci György vezetésével, és hát most megint ők fognak muzsikálni, mert a siker a múltkor is hatalmas volt, és hát szerintem most lesz ez másképp. Ráadásul az ő zenei felfogásuk nagyon-nagyon közel áll a mi elgondolásunkhoz arról, hogy a zenének hogyan kell megszólalnia, még akkor is, hogyha nem csak népzenét játszanak, hanem kicsit megbolondítják a maguk rockos, jazzes, nem is tudom megfogalmazni, hogy hányféle zenei irányzatot hoznak ebbe a történetbe. Úgyhogy egy ilyen koncertünk lesz, és hát azoknak fog szólni, akik szívesen meghallgatják valószínűleg. A 0. nap egyébként volt egy előzménye is, tehát igazából június 15-én kezdődött a Pajta Fesztivál, és azóta zajlik, hiszen akkor elindultunk egy lovas túrára, amelyen már népszerűsítettük ezt az egész történetet, és ez a lovas túra egy hétig tartott, a magyar táncélet javarésze vett ebben részt, olyan táncmesterek, akik egyébként lovagolni is tudnak, és helyszínre, falulra jártuk a környéket, és ezeken a helyeken előadásokat tartottunk. Eközben már zajlott egy gyerek néptánctáborunk, és aztán utána folytatódott egy másik gyermek néptánctáborról. Ezek a táborok a művészeti iskolánk eseményei voltak, és pontosan arról szóltak, hogy ezt a kultúrát már gyerekkorban népszerűsítsük, ismertessük meg a környék gyermekeivel. Az első két tábor az kifejezetten a környék gyerekeinek szólt. A saját művészeti iskolánk tanítványai mellett több általános iskola hátrányos helyzetű gyermekeit fogadtuk, úgyhogy nekik nem kellett ezért a tábor is fizetni. Erre kaptunk egy támogatást, egy támopos támogatást, és ebből finanszíroztuk a táborokat. Tehát már tulajdonképpen ez is a fesztivál része volt. És aztán jött még egy fesztivál, egy ilyen kis gyermekfesztivál, ami szintén tábor is volt tulajdonképpen, táncos tehetségek tábora, amely egy nemzetközi dolog volt. Itt a délvidékről érkező, Erdélyből érkező és felvidékről érkező gyerekek találkozása zajlott, és úgy választottuk ki a táncos anyagokat is, hogy egymás táncait kelljen megtanulniuk, ez is nagyon izgalmas volt. És ezt követte a mostani tábor, itt felnőttek vannak, főként felnőttek, néptáncot és népzenét tanulnak, két naponta váltjuk a táncanyagot, és két nagy zenei anyag, Szatmár és Szász Csávás zenéje jelenik meg. Tehát ma este van a 0. nap, de ezt megelőzte ez a sok minden.
És egy jó pár évre visszatekinthető már a Kiscsőszi Pajta Fesztiválnak a programsorozata. Akkor, amikor elkezdted, illetve elkezdtétek annak idején, akkor gondoltad volna, hogy ez ennyire ki fogja forni magát? Ez is volt a célod, hogy egy ilyen népszerű, akár népzenészek, akár néptáncosok számára és zenészek számára népszerű programsorozatot, fesztivált hozzá létre? Én a kiforrásban és a kinövésben, ugye ez előbb is, ez is elhangzott, én inkább úgy érteném ezt, vagy úgy keresném a valóságot, hogy letisztulás. A fesztivál közönsége szerintem nem lett sokkal több, mint az első egy-két évben volt, és pontosan ez volt a cél. Nagyon sokan kérdezték tőlem hónapokkal ezelőtt, hogy van-e már programunk, és hirdetjük-e már, és hol lehet megnézni. Hát azért nem volt, meg azért nem hirdettük, mert az a célközönség, aki érti, értékeli a Pajta Fesztivált, az az utolsó héten is megkapja az információt, és neki bőven elég az, hogy tudja, hogy jó dolgok lesznek. Az utolsó héten megkapja a programot, majd abból szemezget, de egyébként úgy tervezi, hogy itt lesz a Pajta Fesztiválon. És ennyit bír ez a 100 lelkes falu. Tehát ide az a napi 5-600 fős közönség éppen elegendő. Tehát inkább letisztulásnak mondanám. Szépen lassan kihagytuk azokat a programrészeket, amelyek nem stimmeltek ebbe a faluba, ami nem volt sikeres, amit nem szerettek a helyiek, vagy nem volt akkor érdeklődés a szakmán belül, és belecsiszolódtak olyan részelemek, amik szerintünk nagyon fontosak lehetnek, mint kiegészítő program. És például az idén a Török Béla Oldboy barátunk, aki egy amatőr filmes tulajdonképpen, ő van itt vendégségben, ő éppen most mondta, hogy 7 éve kezdte ezt mániákus módon, filmezi a magyar táncélet különböző eseményeit, és képes arra, hogy több fesztivál is jelen van egyszerre, mert én láttam már ilyet, hogy egyik napon még az ország egyik részén filmezett, a másik napon a másik részén, óriási mennyiségű anyagot rögzít, és ezeket közzé is teszi különböző megosztó oldalakon, és népszerűsíti ezáltal a népművészetet. És hát most ő fog vetíteni egy parasztházi moziban, egy parasztházban egy nagy szobát kialakítottunk neki, és az övé lesz a parasztházi mozi 3 napig. Ez például egy fontos részesemény, amire valószínűleg nem lesz több ezer ember kíváncsi, de aki odaül, az valószínűleg nagyra fogja értékelni ezt a tudást, amit ő összegyűjtögetett. Aztán hát kiváló népzenei koncertek lesznek. Az idén nagyon fontos a határon túlról érkező magyarság tudása. Őket szeretnénk egy kicsit megcsillantani. Erdélyből a régi barátaink, a Pipacsok együttes jön zenekarával, Katonák című műsorukat mutatják be Lendváról, ahol szintén jó kapcsolataink vannak, és dolgoztunk náluk, tanítottunk táncokat, és ők is jártak már itt Muravidék tánc együttes jön előadást tartani, és itt tölt majd 2 napot nálunk. Montrealból hosszabb időre, több napra jönnek hozzánk a montreali Bokréta táncegyüttes tagjai, ők is magyar táncokat járnak természetesen, és nagyon büszkék vagyunk rá, hogy Kiscsősz elegendő vonzerő arra, hogy ők repülőjegyet vegyenek többen, és ide elutazzanak. És ők sem először vannak, vagy lesznek itt most? Így van, ők is második alkalommal jönnek, és most már ilyen visszalátogatás tulajdonképpen. Felvidékről a Varjos zenekar, az Ifjú Szívek pozsonyi hivatásos együttesnek a zenekarra fog itt muzsikálni. Itt lesznek a Szászcsávási zenészek Erdélyből, Kárpátaljáról is lesznek vendégünk. Tehát tényleg azt gondolom, hogy egy igazi ilyen nemzetközi magyar-magyar kulturális találkozó lesz. Többen azért általában hétvégén érnek rá jobban. A szombat-vasárnapi programok milyen koncerteket, milyen kiállításokat, milyen eseményeket kínálnak? Kiállítós sátrunk, tényleg ez nagyon jó, hogy megemlítjük, kiállítós sátrunkban több kis részkiállításból adódik össze egy nagyobb, nagyon szép kiállítási anyag. A Veszprém megyei Népművészeti Egyesület anyagai lesznek itt, kiváló fiatal alkotóművészek. Egyesületünk tagja is egyébként ezek a művészek, ők mutatják be a tárgyaikat és az életükről néhány fotót. Bánhelyi József barátunk, aki rendszeresen fotóz táncélet különböző eseményein, az ő fotóit is láthatjuk. Egyébként nem csak ebben a sátorban, hanem a falu házainak az ablakaiban is érdemes oldalra nézegetni, mert egy-egy jó képet lehet majd az ablakokban meglátni. És Kása Béla, híres néprajzos fotós ismerősünk jelenik majd még itt, aki nagyon nagy méretű képeket hoz számunkra. Ez szerintem egy különleges dolog lesz.
Az ő képeit láthatjuk, egy nagyváradi fiatal népművész hölgy, aki viseleteket készít egy kicsit a saját felfogásában, tehát ötvözi tulajdonképpen a modern gondolkodásmódot a régi hagyományos viselettel, az ő népviseletei is megjelennek majd itt, őt Juhász Szép Annának hívják, és hát emellett mindenféle értékes dolgot megpróbálunk még bezsúfolni ebbe a sátorba, meglátjuk mi fér be. Ezen kívül délelőtti órákban szombaton lesz egy piknik, ami arról szól, hogy meghívunk ide politikusokat, meg közéleti embereket, akiknek az lesz a dolga, hogy ők főzzenek, de nem maguknak, hanem azoknak a művészeknek, akik egyébként általában, meg a falubelieknek, akik őket szokták megvendégelni, most már fordított lesz a helyzet, ők kell, hogy megvendégeljék az előadó művészeket. És hát természetesen szeretnénk, ha ebből egy jó diskurzus kialakulna, egy beszélgetés és egy kölcsönös egymás tiszteletén alapuló együttműködés is lehetne ebből esetleg, hogy olyan kapcsolatok alakulnának ki belőle, amely később kamatozhat, főleg a művész oldal felé. Aztán a délutáni órákban érdemes lesz meghallgatni a templomi hangversenyeinket, a Peregrinus együttes és az Ajkai Forrásnőikar is szerepelnek a templomban. Vasárnap is egy szép templomi hangversenyünk lesz, a Jánosházi Animátó énekegyüttes fog énekelni. És hát rengeteg koncert, azt nem tudom most fejből felsorolni, hogy mennyien lesznek. Boróka énekegyüttes, a Nyíregyházi Főiskola énekesei, Zagyva Banda, Fajkusz Attila és zenekara, a Sopron Tánc együttes, az említett felvidéki zenekarok, a Varjos és az Ifjú Szívek zenekar, Gázsa zenekar, akik Erdély egyik legismertebb régi zenekar, és ma a Gázsa, Pap István Gázsa, a Honvéd együttes, illetve most már Magyar Nemzeti Népi Együttes vezető prímása, ők fognak vasárnap muzsikálni. Jó cigányzene is lesz, a Csornai Romungró fiúk és a Flárebás zenekar is muzsikál, a Flárebás most is megtartja a szokásos kis kiállítását, és főznek is finom cigányételeket, amelyeket meg lehet majd kóstolni. És hát még rengeteg dolog. Vendégünk lesz a Vörös Kereszt, ami nem egy művészeti program, de egy nagyon jó kialakuló kapcsolatnak a jelzése. Vörös Kereszt itt véradást szervez, és hát büszkék vagyunk rá, hogy tavaly a véradás kezdő pillanatától az utolsóig folyamatosan tele voltak a véradó ágyak, és nagyon-nagyon sok vért sikerült itt összeszedniük. Úgyhogy az idén ezen felbuzdulva ismét tartunk véradást, és ők egy kis sátorral is jönnek, egy vendégsátorral, ahol népszerűsítik a saját tevékenységüket. Vendégünk lesz a Nemzeti Művelődési Intézet. A Nemzeti Művelődési Intézet elhozza a Magyar Értékek Vándor térképét, és hát ez egy interaktív játék tulajdonképpen, ahol végig lehet barangolni ezen a térképen. Ez itt lesz a kiállító udvarban. Ezen kívül Magyar Értékhetet tartunk, ahol a térségben összegyűjtött értékeket próbáljuk népszerűsíteni a térség kézművesei által. Olyan hagyomány mentén nevelődött idős mesterek jönnek ide, akik még a tudást a szüleiktől szerezték. Lesz patkolás bemutató, lesz kosárfonás, lesz mindenféle ilyen kézműves tevékenység. Megkóstolhatjuk a hagyományos gyógyteákat, amelyeket a édesanyám fog elkészíteni egyébként. Aztán lesz falusi süteménykészítő verseny. Artézi vízkóstolás, mert a kiscsőszi értékek egyik az artézi kút például. Szeretnénk a templomunkra is nagyon sokan figyelnének, és még tényleg sorolhatnám. Lesz egy ünnepi mise vasárnap, amelynek keretében ilyenkor mindig vendégpap is van, és hát a plébánosunk is nagyon szépen felöltözteti a szívét, és nagyon, nagyon vendégszerető módon tartja meg ezt a miséjét. Boldog, hiszen ilyenkor a templom tele van, és a templom mi mise után fél egykor pedig egy hagyományos régi karikázót járnak a lányok a templom előtt, a férfiak pedig egy verbunkot, mert hogy itt lesz a nagyecsedi Rákóczi Kovács Gusztáv hagyományőrző táncegyüttes, és ha valakik jól tudják a verbunkot, akkor azok ők fognak egy jó szatmári verbunkot járni, na meg az Elekiek, mert az Elekiek is már régi vendégeink, az Eleki hagyományőrző táncegyüttes román táncokkal fognak itt vendégszerepelni. És hát még nagyon sokan az esti gálában a soproniak mellett, ahogy említettem, olyan régi táncmesterek lesznek még, akik gyakran járnak a Pajta fesztiválokra vagy a táborainkra, és ők is fellépnek. És nem csak itt Kiscsőszön lesznek programok, hanem kivittétek más egyéb településekre is a fesztivál programjait. Így van.
Eddig is volt erre példa, hogy szomszédos falvakban tartottunk programokat az együttműködés jegyében, szándékával. Iszkázon lesz egy dalos találkozónk, a térség hagyományőrző dalkörei fognak ott énekelni egymásnak, és egy zsűrinek, mert Zsákai Győző mester és Juhász Erika mesternő fogják őket meghallgatni, és majd értékelést is tartanak. És ezen kívül Kertán lesz egy kis néptáncos délután szombaton, ott a vendégtáncegyüttesek fognak egy előadást tartani.